morning, DSN. Good morning, DSN. Today I must apologize. I have a sexy voice, huh? Először is most szeretnék bocsánatot kérni, de mondjuk úgy, hogy szexi a hangom. So please bear with me. I will try my best to speak slowly so that Esther can. She's more important. She has to translate my speech into Hungarian so that all of you can understand. Úgyhogy legyetek türelmesek ma velem, mert megpróbálom a tőlem tehető legjobbat kihozni magamból, de koncentráltok inkább a fordításra, mert hogy fontosabb, hogy halljátok ezt ma. My last visit in Hungary was 3 years ago. 3 évvel ezelőtt jártam utoljára Magyarországon. So I see many familiar faces. Nagyon sok ismerős arcot látok közöttetek. And I also see some new faces. De látok új arcokat is. DXN is 10 years. A DXN 10 éve van itt. So we must thank you, Mr. Laszlo and Mr. Ismerd for bringing DSN products into Europe. Tehát meg kell köszönnünk Kocsó Lászlónak és Bötkös Istvánnak, hogy elhozta a DXN nekünk Magyarországra. So for your information, I have been practicing as a grammatherapist for 18 years in DSN. Szeretném megosztani veletek azt az információt, hogy 18 éve gyakorlom a ganoterápiát, a gyógygombákkal való gyógyítást a DXN-nel. I'm not a business lady. Nem vagyok üzletasszony. But in DSN, I carry one mission. De a DXN-ben egy hivatást hordozok. There's what DSN slogan gives you: health, wealth and happiness. Ugye a DXN szlogenje is azt mondja, hogy a DXN nektek jólétet, egészséget és boldogságot fog biztosítani. And that mission that carry with me today, és a hivatás, a küldetés, amit ma szeretnék megosztani veletek, continues to motivate me. Engem is motivál. 18 years in DXN is a long journey. 18 év a DXN-ben az egy hosszú utazásnak felel meg. We started 10 years ago and now today I'm 63. 10 évvel ezelőtt kezdtük itt Európában, és ma 63 éves vagyok. So, from 18 years, I have to congratulate DSN the good products. 18 éve dolgozom ugye gyógygombaterapeutoként, és meg kell, hogy köszönjem a jó termékeket a DXN-nek. Nagyon hálás vagyok a jó termékekért. We have transformed a lot of people from poor health to good health. Nagyon-nagyon sok embernek az egészségében segítettek ezek a termékek. Ugye a betegségből az egészségbe vezették az embereket. Today the topic was given by Mr. Gigit. A mai napnak a témáját Mr. Gigittől kaptam. Everything you want to know minden, amit tudni szeretnél about DSN products a DXN termékekről, for a healthy lifestyle. Hogy egy egészségesebb életstílust tudjál élni. How do you have a healthy lifestyle? Hogyan lehetne egészségesebb az életstílusod? How do you bring the products into your life? Hogyan tudnád ezeket a termékeket az életedbe bevinni? Unless you understand the products knowledge. Kell hozzá, hogy megismerd, legyen a termékismereted. But today the time is 2 hours. De ma csak 2 órányi időt kaptam. I cannot tell you everything about DSN products. Nem tudok mindent elmondani a DXN termékekkel kapcsolatban. But there's one key point you need to know today. De van egy nagyon-nagyon fontos kulcsgondolat, amit ma mindenképpen meg kell ismerned. Prevention is better than cure. A megelőzés sokkal fontosabb, mint a gyógyítás. 2 weeks ago, 2 héttel ezelőtt one of my friends in the church, egy templomi barátom, he was only 60. csak 16 éves volt. He was active, no sickness at all. Nagyon aktív életet élt, egyáltalán nem is volt beteg. He was playing badminton. Tollasozott. Suddenly he collapsed. Hirtelen összeesett. And when he was sent to the hospital, aztán elküldték a kórházba. He was pronounced dead. És meg a halálát állapították meg. He died of heart attack.
Szívinfarktusban halt meg. We were so sad. Annyira szomorú volt, We were close friends. annyira szomorúak voltunk, mert nagyon közeli barátok voltunk. So there are many this type of premature death can be prevented. És nagyon fontos az a gondolat, hogy nagyon ezeket előre tudjuk jelezni ezeket az állapotokat, tehát nem szükséges eljutni a halálig. Diseases like heart disease, Betegségek, mint például a szívvel kapcsolatos kardiológiai betegségek is, cancer, a daganatos betegségek, diabetes. a cukorbetegség. The speed is rising so fast. Ennek a sebesség annyira gyorsan növekszik, So it is the global concern. tehát ezek meg globális problémákat vetnek fel. All the government, health ministries, they are doing something to promote prevention. Valamennyi kormány, az egészségügyi minisztériumok is próbálnak minél több dolgot megtenni a megelőzés érdekében. You are given the best service, you have good hospitals. Kórházakban a lehető legjobb szintű ellátást próbálják megadni. However, same thing in Malaysia, the government they are building new hospitals and hospitals and hospitals. Például Maláziában is a kormány újabb és újabb kórházakat nyit meg és épít. They have high-tech machine for diagnostic purposes. Nagyon-nagyon jó minőségű high-tech eszközeik vannak a diagnózis felállítására. They employ a lot of doctors, professionals, nurses. Nagyon sok orvost, nagyon jól képzett ápolókat alkalmaznak. And the patients keep coming in. More patients, and we don't have enough doctors and we don't have enough nurses. Azonban újabb és újabb betegek érkeznek, a betegek száma folyamatosan nő, és azt tapasztaljuk, hogy nincs elég orvosunk, és nincsenek elég ápoló személyzetünk sem. So the government is spending a lot of money to help people. Tehát a kormány nagyon nagy összegeket költ arra, hogy az embereket segíteni próbálja. The problem is not solved. Azonban nem tudják megoldani ezt a problémát. Is this prevention? A megelőzés. So today, I really want you to understand what is health. Nagyon szeretném, hogy ma megértsétek, hogy valójában mi is az egészség. Everyone can sing song, prevention is better than cure. Mindenki ismeri ezt a gondolatot, hogy a megelőzés sokkal fontosabb, mint maga a terápia. But how do you go about it? De hogyan fogjuk ezt elérni? So we know health is wealth. Tudjuk, hogy az egészség a legnagyobb kincsünk. What is wealth? Mi a jólét, a gazdagság? It's about your money. Ez vajon a pénz? To me, health is our family members. Számomra az egészség és a gazdagság az a családtagjaimat jelenti. I'm managing a lot of cancer cases. Nagyon sok daganatos beteg keres meg, foglalkozom velük. If one member, if the husband has cancer, hogyha például egy férjnek daganatos betegsége van, the saddest person is the wife and the children. A legszomorúbb emberek a családban, a felesége és a gyerekek. And vice versa. If the wife has cancer, the husband is sad and the children are sad. És ugyanez igaz visszafelé is, hogyha a feleség szenved daganatos betegségben, akkor a családban a legszomorúbb ember a férje, illetve a gyerekei. So health is equal to wealth and wealth is equal to our family, our loved ones. Tehát az egészségünk a jólétünk, és a jólétünk pedig a családtagjaink. Our body is like a machine. A szervezetünk olyan, mint egy gépezet. How much time you have stopped and take care of yourself, make sure that your heart is working properly, your liver is working properly. Mennyi időt szánsz önmagadra, ezzel tudod biztosítani azt, hogy a szíved, a májad rendesen működik. Everyone is too busy to take care of yourself. Azonban mindenki túlságosan elfoglalt ahhoz, hogy önmagára időt fordítson. So one day, if your organ break down, Azonban egy napon, hogyha azt veszed észre, hogy nem megfelelően működik a szervezeted,
For example, your heart breakdown. Például a szíved nem megfelelően működik. Can you change your spare part? Can you change your heart? Vajon ki tudod cserélni ezt a rosszul működő alkatrészedet? You can't. Nem igazán. But if your car breaks down, Azonban, hogyha az autóddal történik valami, it's okay. megáll, You go to the mechanic elmegyünk az autószerelőhöz, and you change your spare parts. és kicseréljük a meghibásodott alkatrészt. So therefore, I would like to emphasize our health needs to be maintained. Ezért szeretném hangsúlyozni azt, hogy nagyon fontos, hogy az egészségünket is karban tartsuk. Health span is equal to lifespan. Ugye az egészségünknek az élettartama, hogy mennyi ideig vagyunk egészségesek, ez tulajdonképpen megegyezik az életünknek a tartamával. Human lifespan is 120 years. Az embernek az élettartama hogy elméletileg 120 éves kor is lehetne. But why we are unable to reach 120 years? De miért van az, hogy mégsem tudunk 120 éves korunkig élni? If I take you to the hospital, Ugye kórházba kerülünk, there are children suffering from cancer. aztán látunk kórházakban olyan gyermekeket is, akik daganatos betegségben szenvednek, And young adults die from strokes. és előfordul az is, hogy fiatal felnőttek szívinfarktusban meghalnak. And before they reach 60, És miért elérnék a 60. életkorukat, their health span is poor, already they are ill. 60 éves korukra már nagyon rossz minőségű az egészségük, és már betegek. How are you going to achieve a long lifespan at 120? You can't. De akkor hogyan fogunk 120 éves korunkig élni, nem tudunk ilyen körülmények között? So we need to know. Szükséges, hogy tudjuk, High blood pressure, for example, például a magas vérnyomás kapcsán, it would take about 10 to 15 years before you have the symptoms. ahhoz, hogy kialakuljon valakinek a magas vérnyomása, mielőtt diagnosztizálnak, mert 10-15 év kell ahhoz, hogy kifejlődhessen maga a betegség. And same thing with the heart disease, Ugyanez igaz a szívbetegségekre, diabetes, a cukorbetegségre and cancer. és a daganatos betegségre is. So to develop a disease is not easy. It takes a long time. Tehát az, hogy kialakuljon egy betegség, az nem egy könnyű, rövid folyamat, hanem időre van szükség, hogy kialakuljon egy betegség. However, one thing I know, when the doctor said you have problem, you have high blood pressure, Azonban egy dolog van, amit tudok, amikor az orvos kiejti azt a mondatot, hogy ilyen vagy olyan egészségügyi problémád van, például magas vérnyomásod, you don't believe it. How can? I eat very healthy. akkor nem nagyon hiszel neki, és azt mondod, hogy hogyan lehetséges ez, hiszen egészségesen táplálkozom. And you go to the doctor, please give me pills. I want to be well immediately. És oda mész az orvoshoz, és azt mondod neki, hogy hát akkor kérem a pirulákat, szeretném a gyógyszert, mert azonnal meg szeretnék gyógyulni. To get the disease takes many years. Ahhoz, hogy megszerezzük ezt a betegséget, kialakuljon ez a betegség, ahhoz sok időre van szükségünk. And to get well, it is a journey also. Azonban az, hogy meggyógyulhassunk egy betegségből, az is egy utazás, egy hosszabb időt vesz igénybe. The major causes of death today is either cardiovascular disease or cancer. A betegségeknek a legnagyobb része ma vagy szív- és érrendszeri betegség, vagy pedig daganatos betegség. And most of the health problems here can be prevented. És a legtöbb egészségügyi probléma ezekkel kapcsolatban ez mind megelőzhető lenne. But if you do not know the root cause of the problem, you cannot do prevention. Azonban, hogyha nem ismered a problémáknak a gyökerét, az okozóját, akkor nem tudod megelőzni a problémák kialakulását. Now you see why you get sick. Most már látod, hogy miért leszel beteg. The whole long list here is our lifestyle. Itt látsz egy teljes listát, ugye az életmódunkkal van ez mind kapcsolatban. From the food, Az ételektől, poor eating habits, a rossz étkezési szokásokból, lack of exercise, a testgyakorlatok hiányából, mozgáshiányból, stress, a stresszből, lack of sleep, az alváshiányból, and lack of water. és a vízhiányból alakulnak ki ezek a betegségek.
And look at the food you eat today. Vessünk egy pillantást a táplálékra, amit megeszünk. It's acidic food. Ez savas étel általában. Lack of enzymes. Hiányoznak be a táplálékunkból az enzimek. Lack of nutrient because of commercial cultivation. Hiányoznak belőle a tápanyagok, mert hogy kereskedelmi, komerciális módon hozzák létre őket. Of course, we also tend to eat a lot of processed food. Nagyon sok feldolgozott ételt eszünk. And artificial preservatives. Amiben különféle mesterséges anyagok találhatóak. So look at the picture. Is it the food you eat every day? Nézzük meg a képeket. Ezeket az ételeket eszünk minden nap? Yes. Igen. This is the food we eat every day. Így van, ezek azok az ételek, amit általában minden nap eszünk. No wonder we get sick. Nem csoda, hogy betegek leszünk. And I see so many young ladies and you. I'm sure you are a good cook in the kitchen. Itt nagyon sok fiatal hölgyet látok, biztos vagyok benne, hogy minden jók vagytok a konyhában. You know the problem with mother in the house and the wife in the house. Tudom, hogy az anyukáknak mi a problémája otthon, én is egy anya vagyok. We want to cook the best food for our loved ones, right? A legjobb ételeket akarjuk elkészíteni a szeretteink számára. You cook the food that your husband like to eat, not you like to eat. Olyan ételeket készítünk, amilyet mondjuk a férjünk szeretne enni, nem pedig olyat, amit mi szeretnénk. And you cook the food that your children like to eat, not you like to eat. Aztán olyan ételeket készítünk, amit a gyerekeink szeretnének fogyasztani, nem olyat, amilyet mi szeretnénk. The problem with cooked food, you're destroying the enzymes in the food. A főzéssel kapcsolatban az a probléma, hogy ugye leromboljuk az enzimeket az ételekben. There's something we neglect, the enzymes in our food. Leginkább az enzimekre lenne szükség az ételeinkben. You know, in our ancestors' time, Ha visszagondolunk az őseink idejében, they don't eat a lot of cooked food. They sometimes they eat raw meat. az őseink nem nagyon ettek főtt ételeket, inkább nyers húst ettek. It contains a lot of enzymes. Nagyon sok enzimet And then they tartalmazott, eat a lot of raw fruits and vegetables. nagyon sok nyers gyümölcsöt és zöldséget fogyasztottak az őseink. Enzymes is a cell food. Az enzimek sejttápláló tápanyagok. And they are workers. És ők dolgoznak a szervezetünkben. They repair the cells, tissues, organs and systems. Dolgoznak, mert hogy megjavítják a sejtjeinket, a szöveteinket és a szerveink működését segítik. So the cell function will repair by itself. Tehát a sejtek önmagukat képesek helyrehozni. And if you eat right, Hogyha helyesen táplálkozunk, you are healthy all the time. akkor mindig egészségesek vagyunk. Even if you're 80 years old, you'll be pretty. 80 évesen is akár csinos lehet. So there's the importance of enzymes. Ezek nagyon fontosak az enzimekkel kapcsolatban. And you get your enzyme mostly from your fruits and vegetables. Az enzimeket leginkább a zöldségekből és a gyümölcsökből kapjuk, Uncooked. és ugye ezek nincsenek megfőve. Yeah. And today we also lack of micronutrients in the food. Manapság a mikrotápanyagok is hiányoznak a táplálkozásunkból. Due to commercial fertilizer. A kereskedelmi mennyiségben alkalmazott műtrágyázás miatt And depletion of nutrients in the soil. már a talajból is hiányoznak ezek a tápanyagok. So we are eating less nutrients in the food. Így az ételeinkben kevesebb lesz a tápanyag. And moreover, És ráadásul we tend to be choosy with food. nagyon válogatósak vagyunk az ételekkel kapcsolatban. I'm sure if you give a bowl of green vegetable to your child says, no, mommy, I take one spoon or one leaf, right? They will argue with you. Például biztos vagyok benne, hogyha a gyermekedet megkínálod egy tál zöld színű zöldséggel, akkor biztos, hogy válogatni kezdene, illetve visszautasítani, hogy anyu inkább nem kérek belőle. So therefore, we are lack of micronutrients. Ezáltal mi a táplálkozásunk hiányzik a táplálkozásunkból a mikrotápanyag. Most of us are health conscious.
Legtöbbünk tudatosan gondolkodik az egészségéről. Whatever they buy, they will look properly at the label, whether they're preservatives and all that. Általában, hogyha vásárolunk, megnézzük a címkét, hogy vannak-e benne adalékanyagok, például mit tartalmaznak a ételeink. But you can't avoid toxins in the hidden food. Azonban nem tudjuk a rejtett formában lévő toxinokat elkerülni. For example, the chicken. Vegyük például a csirkehúst. Chicken is filled with antibiotics, A csirkehús tele van antibiotikummal, growth hormones, hormonokkal. Yeah. Same thing with the cow and the beef. Ugyanez igaz a marhahúsra is, illetve a borjúra. Worst of all is our vegetables. I was telling you, take more greens, but we have a lot of pesticides. Ugye azt mondják nekünk, hogy együnk több gyümölcsöt, zöldséget, azonban ezek tele vannak kemikáliákkal, különböző ugye permetszerekkel, vegyszerekkel. This is another problem. Ez egy újabb probléma. We're too busy. Ez nem egy könnyű helyzet. You take meal irregular, Ráadásul rendszertelenül táplálkozunk, and some people will eat too much. They like food. You eat huge portion. ugye néhány ember túl sokat eszik, túl nagy adagokat vesz magához. And we're too busy, no time. Your boss gives you 30 minutes to eat, and you eating without chewing. Túlságosan sietünk az evéssel, mondjuk a főnökünk azt mondja, hogy 30 percünk van ebédelni, tehát gyorsan felfalja az ember az ételét. And this is a problem. I see a lot of reflux cases. Ez egy probléma, nagyon sok reflux esettel találkozom. Patient come to us say, oh, I have acid reflux. Jönnek hozzám páciensek és azt mondják, hogy ugye sav visszajön nekem és reflux probléma When I van. interview them, do you chew your food properly? És amikor megkérdezem őket, hogy vajon megrágják rendesen az ételeket? And she say, I'm too busy. I only have 15 minutes to eat, so I have. Azt mondják, hogy csak 15 percem van enni, úgyhogy gyorsan megeszem és nem rágom meg annyira. When you don't chew your food, Amikor nem rágod meg az ételedet, your undigested food go to your stomach and intestine, it will ferment. akkor ugye nem kezdődik meg az emésztés, és úgy érkezik meg a tápanyag a gyomrodba, illetve a beleidbe, és ott kezd eljedni tulajdonképpen. So you have a lot of gas. Gas is stomach. Nagyon sok gáz képződik a hasban ezáltal. And the acid, why you have acid? Because the fermented gas will push your acid to your esophagus. És mi fog történni? Ugye a nyelőcsövetbe fogja felnyomni ez a gáz tulajdonképpen a savadat. Exercise. Nézzük a testmozgást. How many of you exercise every day? Put up a hand. Tegyetek fel a kezeteket, hányan végeztek testmozgást minden nap? So few. Less than 10%. Kevesebb, mint 10%. So few. The rest cannot get up in the morning. Többiek nem tudnak reggel felkelni. Is it too cold to get up? Túlságosan hideg van. Well, I have been doing this exercise for decades, for almost 20 years. Every morning, 6 o'clock, get up, go to the park, walk, exercise, and 20 years without fail. Én 20 éve mozgok minden nap, 6 órakor felkelek, és reggel megyek a parkba sétálni, mozogni. Why exercise is important? You must know. So tomorrow morning, Bobby and Joseph will hold in hand, go and like that. Okay? Miért is fontos a testmozgásni? Holnap reggel Józsi és felesége, igen, reggel felfogtak el és kéz a kézbe mentek mozogni. When you don't exercise, you have blood circulation. Hogyha nem mozogtok, nem végeztek testmozgást, akkor a vérkeringésetek nem fog megfelelő módon működni. You have poor lymphatic system. A limfatikus rendszeretek is rosszul fog működni. And your poor lung function. És a tüdőkapacitásotok sem lesz megfelelő.
Your body needs good circulation to carry oxygen. A testnek jó vérkeringésre van szüksége ahhoz, hogy az oxigén megfelelően szállítódjon. Nutrients, A tápanyagok megfelelően tudjanak immune mozogni. cells, Az immunsejtek megfelelően tudjanak működni. and most importantly, you're eating a lot of toxin in your body. How are you going to detox? Through circulation. És a legfontosabb dolog, ugye túlságosan sok toxin kerül a testünkbe, hogyha rossz a vérkeringésünk, hogyan fogunk ezektől megszabadulni? Hogyan fogunk méregteleníteni? And another problem today, not only especially the young people. I like to ask the young people, what time do you go to bed? Yeah? Meg szoktam kérdezni, szeretem megkérdezni a fiatalokat, hogy hány órakor mentek lefeküdni, aludni. From what I know, the young people will go to bed 2 o'clock, 3 o'clock in the morning. 2-kor, 3 órakor hajnalba, akár, ezt válaszolják. The best time to go to bed is about 10:30. A legjobb időpont az alváshoz, az 10 óra 30 perc. You should be sound asleep from 11, 12, 1, 2. 11 és 3 óra között mindenképpen nagyon fontos lenne, hogy aludjunk, Because your liver need your sleep mert a májunknak szüksége van az alvásra, to repair. ahhoz, hogy regenerálódni tudjon. If you think you cannot sleep because you have a lot of work, then you sleep early, get up early and work. Ha úgy érzed, hogy nem tudsz megfelelően aludni, inkább csináld azt, mert nagyon sok a munkád, inkább tedd azt, hogy korán felkezd reggel dolgozni, korábban felkezd, de mennyi időbe aludni. Another problem is we are lack of drinking water. Egy másik probléma az, hogy kevés vizet fogyasztunk. When I talk about water, it's water. Amikor vízről beszélek, akkor a vizet is értem ez alatt. Come hold your water and drink it now. Fogjátok meg a vizes farkokat és igyatok most. Not carbonated, huh? No carbonated. Nagyon fontos, hogy itt nem az üdítőitalra gondolok, nem a szénsavas üdítőitalra gondolok. Because if our kids, they like carbonated drink and they have a glass. Ugye a gyerekeink is nagyon szeretik a szénsavas üdítőitalokat, és hogyha egy pohárral megisznak belőle, You need to give 32 glasses of water to remove the acids. gondoljátok el, hogy 32 pohár vízre van szükség ahhoz, hogy a szénsavas üdítőben lévő savakat el tudjuk távolítani a szervezetünkből. So don't torture your body. Úgyhogy kérlek benneteket, könyörgök, ne kínozzátok a testeteket a szénsavas üdítőkkel. And another problem is stress. Másik probléma a stressz. Why stress is so dangerous? Miért veszélyes a stressz? Miért nagyon veszélyes? Stress will rob away all our B group vitamins. Azért, mert a stressznek köszönhetően ugye a szervezetünkből elszállítódnak a B-vitaminok, Which will affect our nervous system, our cardiovascular system, and our hormonal system. és ennek hatása lesz az idegrendszerünkre, a szív- és érrendszerünkre, illetve a hormonális egészségünkre. So therefore, deficiency of group B vitamins, it will affect you emotionally. You'll get anxious, depressed, fatigued. Tehát, hogyha a B-vitamin hiányban szenvedtek, ez az érzelmeiteket is érinteni fogja, hiszen idegesek lesznek, könnyen irritálhatóak, ilyen nyugtalanság és fáradtság fog fellépni. So depression is a mental illness? Depresszió egy mentális betegség? It's malnutrition. Nem, ez inkább a rossz táplálkozáshoz, a nem megfelelő táplálkozáshoz van köze. So you can see the stress affect your whole body, Látjátok, hogy a stressz az egész testeteket érinteni fogja, to your brain, az agyunkat, your cardiovascular system, a szív- és érrendszerünket, your gastrointestinal system, az emésztőrendszerünket, your a immune system, bélrendszerünket, az and immunrendszerünket, your joint system, az izületeinket, and of course your hormonal system. és természetesen a hormonrendszerünket is. Today I see so many young couples, they get married and they cannot conceive. Nagyon sok fiatal párral találkozom ma, akik összeházasodnak, és az anyuka nem tud kisbabát fogadni. So the stress can cause infertility.
mert a stressz terméketlenséghez is vezethet. Here the problem begins. Itt kezdődnek a problémák. So our pH in the body should be 7.35. A testünknek a pH értéke 7,365-nek kellene lenni, ez az ideális. But you are torturing your body every day by eating all the wrong food. Azonban minden nap kínozzuk a testünket azáltal, hogy nem megfelelően táplálkozunk, You don't exercise. vagy nem végzünk testmozgást, And of course, all the toxins will accumulate in your body. és természetesen így az összes méreganyag fel fog halmozódni a testünkben. This is normal blood flow. Ez a normál vérkeringés. Now your blood is good, your blood cells can flow freely here. Itt látod, hogy szabadon tudnak áramlani a vérünk az ereinkben, But when your body is acidic azonban amikor savas a testünk, and your blood will glue together, a vérünknek az alkotóelemei össze fognak ragadni, and it will inflammation in the body, and this is going to be worse because you're going to clog the circulation. és gyulladás lép fel a testünkben, és el fognak záródni a véredényeink. You can see better with this picture. Ezen a képen még jobban látjátok, When your blood pH is good, amikor jó a testünknek, a vérünknek a pH értéke, it's just like a clear aquarium. ez olyan, mint egy tiszta akvárium, vize. The fish can live freely in the water. A halak szabadon tudnak úszkálni a vízben. And this is your cells. Ezek a sejtjeinknek felelnek meg You need good blood circulation to supply oxygen, jó vérkeringésre van szükségünk, hogy az oxigént szállítani tudják nutrients, a testünk, tápanyagokat szállítani tudja immune cells, az immunsejteket, and remove toxins. és hogy a méreganyagok el tudjanak távozni. What happens if your body is acidic? Mi történik, hogyha savas a testünk? And this is going to happen. It's going to clog your circulation. Elzáródik a vérkeringésünk, And of course the toxins cannot be removed. nem tudjuk a toxinokat eltávolítani, Nutrients, the oxygen, immune cell cannot reach here, so the cell is dying. Az oxigén, a tápanyagok nem fognak eljutni a sejtjeinkig, így a sejtjeink meghalnak, elpusztulnak. This is the problem with all of us today. Ezt valamennyiünket érinti ez a probléma. We are killing our organs on the daily basis. Minden áldott nap folyamatosan teszünk azért, hogy megöljük a szerveinket. Yeah. So when your organ, for example, your liver, Például amikor a májunk, had poor blood flow, amikor a májunknak nem megfelelő a vérkeringése, a vérellátása, of course it cannot do the detox for you at optimal level. természetesen nem tudja számunkra elvégezni a méregtelenítést optimális szinten. Same thing with the kidneys. Ugyanez igaz a vesére, Kidney with the intestine. ugyanez igaz a bélrendszerünkre, Same thing with the lungs a tüdőnkre and the skin. és a bőrünkre is. So generally, if your organs cannot perform well, Tehát általában elmondhatjuk, hogy a szerveink nem megfelelően működnek, and your toxin accumulate 3 to 5 years or 10 years, és a toxinok 3-5 éven keresztül képesek felhalmozódni. what kind of health problem will come? Mit gondoltok, milyen egészségügyi problémátok lesz? High blood pressure. Magas vérnyomás. High blood pressure, is it a disease? Mit gondoltok, a magas vérnyomás egy betegség? It is not a disease. Ez nem egy betegség, It is because the blood environment is chalky. hanem ez azért van, mert hogy nem megfelelő a vérünknek a környezete. And of course, when your blood is chalky, Túlságosan összetapadnak a vérünkben lévő your body alkotóelemek, cell is deprived of oxygen. ezáltal a testünknek a különböző sejtjei nem kapnak elég oxigént. And our body is very clever. Nagyon okos a mi szervezetünk, When you don't have enough oxygen in certain part of the body, hogyha a testünknek bizonyos részében nincsen elegendő oxigénellátás, your body will send signal to the heart. A testünk jeleket fog küldeni a szívünkhöz. So the heart need to pump harder.
A szívünknek ezért sokkal gyorsabban kell pumpálnia, to deliver oxygen to heal the dying cells. erőteljesebben kell pumpálni, hogy oxigént juttasson el a haldokló sejtekhez. And if the patient has poor kidney function, És ha a betegnek nem megfelelő a veseműködése, that is going to make the high blood pressure worse. Akkor egyre rosszabbá válik a vérnyomás. So when the doctor tell you you have high blood pressure, everyone panic. Amikor az orvos azt mondja, hogy önnek magas a vérnyomása, mindenki bepánikol. My doctor give you a medication to relieve the symptom, bring down the blood pressure. Az orvos egy gyógyszert fog adni, amivel lecsökkenti a vérnyomást, egy pirulát, amivel le fogja tünetileg csökkenteni a vérnyomást. And to give you high blood pressure drug is also a prevention. Ez is, hogyha magas vérnyomást meg akarjuk szüntetni, ugye ez is lehet egy megelőzés is. Prevent you from getting stroke. Ez egyfajta megelőzés, hogy gyógyszert kapsz rá, mert megelőzi azt, hogy ne alakuljon ki a szívinfarktusod, vagy a stroke-ot, Prevent you from heart disease. Ugye megelőzi azt, hogy ne alakuljon ki a szívbetegséged. In long term, is it going to help? Azonban feltesszük a kérdést, hosszú távon ez megoldás lesz? In January this year. In January, month 1. In January, yeah. I have a friend. Januárban volt egy barátom. In fact, this guy was about 60 years old. 60 éves volt. He was on high blood pressure medication for 15 years. 15 éve szedett már magas vérnyomású gyógyszereket. So he said, "Oh, I'm okay. I'm on high blood pressure, and check my blood pressure. It's okay every morning. It's normal." És azt mondta nekem, hogy rendben vagyok, minden nap nézem a vérnyomásomat, az értékeim rendben vannak. And one day he suddenly had a stroke. Hirtelen egy napon stroke-ot kapott. And it was a massive bleeding. Egy óriási vérzés volt. Meaning all his small blood vessels in the brain, here, it's so brittle already. Szétrobbantak ezek a kis apró erek a fejében. So therefore the doctor had to do emergency surgery to remove the blood clots. Az orvosoknak azonnal közbe kellett avatkozni, megműtötték, hogy el kell távolítani ezeket az elzárodott ereket. Yes, he was on high blood pressure medication. He didn't take care of his diet. He loved food very much. He has no time to exercise because he's a very busy businessman. Ugye nem volt ideje, egy nagyon elfoglalt üzletember volt, szedte a gyógyszerét a magas vérnyomásra, megette azokat az ételeket, amiket szeretett, nem végzett testmozgást. January till now, September is 9 months. Ugye eltelt 9 hónap, januártól idáig 9 hónap. His recovery is very slow. Nagyon-nagyon lassan épült fel. Stroke prevention actually is very simple. A stroke megelőzése tulajdonképpen nagyon egyszerű. When you have a stroke, we are not sure whether we have a complete recovery. Amikor valaki stroke-ot kapott, egyáltalán nem lehetünk abban biztosak, hogy teljesen fel fog épülni belőle. So therefore you see, accumulation of toxins in the body leads to a lot of problems. Tehát látjátok, hogyha a méreganyagok felhalmozódnak a szervezetünkben, nagyon-nagyon sok problémához vezethet. And all the symptoms I told you, high blood pressure, És valamennyi tünet, amit elmondtam eddig a magas vérnyomás kapcsán, itt látjátok felül a tüneteket. is it a disease? Ez egy betegség? No, Nem. a symptom. És ezek csak tünetek. We have to go to the root cause of the problem. Le kell mennünk és megnéznünk, hogy milyen dolgok állnak, mi a gyökere a problémáknak. Why this patient has high blood pressure? Miért volt ennek a betegnek magas a vérnyomása? He could have a lot of inflammation. Azért, mert lehet, hogy nagyon sok gyulladás volt a testében. So he may have a lot of blockage. Lehet, hogy nagyon sok érelzáródás volt. He may have some poor kidney function. Lehet, hogy rosszul működött a veséje. He may have some emotional problems, stress. Lehet, hogy emocionális érzelmi problémái voltak, és túl sok stressz volt az életében. When we talk about prevention, we need to go to the root cause.
Amikor a megelőzésről beszélünk, akkor mindig fel kell térképeznünk a problémáknak a gyökerét. When you remove the root cause, Hogyha eltávolítjuk, megoldjuk a problémáknak a gyökerét, megtaláljuk, and you can remove the symptoms. akkor a tünetek is meg fognak szűnni. I faced the most difficult part in my gynotherapy career. A legnehezebb fázisa volt az én gonoterapeuta karrieremben, Is when I see cancer patients. amikor daganatos betegekkel találkozom. Is cancer a disease? Mit gondoltok a daganat, a rák az egy betegség? No, too much toxins. Nem, túl sok toxin. And your body, systemic failure. És az egész tested, mint rendszer megszűnik működni. Poor circulation, Rossz lesz a vérkeringésed, poor immune system, rossz lesz az immunrendszered, inflammation, gyulladás lép fel, and stress, emotional stress. és az érzelmi stressz, So many more. és még olyan sok minden más. And when they go to the doctor, they want to get well immediately. És amikor elmegyünk az orvoshoz, egyből meg akarunk gyógyulni, jól akarunk lenni egyből. I have to emphasize, it will take about 15 to 20 years to develop cancer. Hangsúlyozom még egyszer, hogy 15-20 év kell ahhoz, hogy kialakuljon egy daganatos betegség. Before we have cancer, Mielőtt diagnosztizálnak a daganatot nálunk. we can take prevention, Már előtte meg tudjuk előzni. and healing take place every day, És a gyógyítás az minden nap megtörténhet, and it can be reversed. és visszafordítható a betegség. So I emphasize to patients with cancer, healing is a journey. Daganatos betegeknek szoktam mondani, hogy a gyógyulás az egy utazás, az egy utazási folyamat. If it takes 20 years to develop cancer, Ha 20 évbe kerül, hogy kialakuljon egy daganatos betegség, then you take care of your diet, you exercise, you take care of your stress, hogyha odafigyelsz arra, hogy az étkezésedre, arra, hogy megfelelő mozgás legyen az életedben, a stressz. and you take 5 years to reverse cancer, well, that's congratulations. Ha 5 év alatt vissza tudod fordítani a daganatos betegséget, akkor gratulálok neked. So, if I tell you, all of us have to take care of ourselves from our lifestyle. Hát mindannyiatoknak azt mondom, hogy mindannyiunknak oda kell figyelni arra, hogy az egészségünket megőrizzük, és az életstílusunkban vezessünk be változásokat. Okay? Take care of diet, don't eat too much acidic food, Figyeljetek oda, hogy mit esztek, ne egyetek túl sok savasító exercise every ételt. day, Minden nap végezzetek testmozgást. have stable emotion, Az érzelmeitek legyenek kiegyensúlyozottak, stabilak. drink enough water, Igyatok meg elegendő vizet. sleep at the right time. Megfelelő időben aludjatok. All this because we want you to nurture your system by balancing the body pH. Tegyétek mindezt azért, hogy ki tudjátok a szervezetetek működését egyensúlyozni, kiegyensúlyozzátok a testetek pH-ját, Improve blood circulation, javítsátok a vérkeringést, enhance and modulate your immune system, megerősítsétek és finomra hangoljátok az immunrendszeretek működését, increase your body oxygen, növeljétek a testetek oxigén szintjét, increase stress resistance. és növeljétek a stresszel való szembeni ellenállásotokat. Then you will say, no, I can't get up in the morning, I can't exercise. És nem fogjátok azt mondani reggel, hogy nem tudok felkelni, nem tudok tornázni. And your wife cook nice food for you, you should take one piece of drumstick, but you take 4 pieces. És amikor a feleségetek valami finom ételt készít, akkor csak egy szeretet vegyél belőle, és ne 4-et. And the doctor, your wife will tell you, no carbonated drink, you drink 4 glasses every day. És amikor azt mondja a feleségetek, hogy ne egyél több üdítőt, How are you going to be healthy? mert megiszol belőle 4-et naponta, hogy lennél egészséges, ne csodálkozz. That's why I am so thankful to Dr. Lim. Ezért vagyok nagyon hálás Dr. Limnek, He developed this range of products. mert létrehozta és kifejlesztette ezt
ezt a termékskálát. For the last 25 years. Az elmúlt 25 évben ezen dolgozott. To make life easy for us. Azért, hogy könnyebbé tegye számunkra az életet. So for example, if you have eaten a big piece of pizza. Például megettél egy nagy szelet pizzát, and your wife should be kind enough to prepare a glass of cordyceps or morinzi or the vinaigrette to clean the system. És a feleségetek biztos lesz olyan kedves, hogy elkészít egy kordipány, vinegret, morinzi italt számotokra. And all this should be served at our dining table. Ezeket mind az étkező asztalunknál kellene felszolgálnunk. So for example, if your child go to school, például a gyereked iskolába megy, you just give her a piece of sandwich. Lehet, hogy csak egy szendvicset nyomsz a kezébe. Okay, it's good. It's going to fill her stomach. She won't feel hungry. Ez arra jó lesz, hogy megtöltse vele a gyomrát, és ne érezze magát éhesnek. And when she goes to school, és elmegy az iskolába, suddenly she feels sleepy. She cannot concentrate. Hirtelen fáradtnak érzi magát, álmosnak, nem tud koncentrálni. And the teacher will say, "So what time do you go to sleep?" És megkérdezi a tanár tőle, hánykor feküdtél le? No, teacher, I went to bed at 8 o'clock. Azt mondja, hogy ez egy 8 órakor már I got up still sleepy. És mégis álmosan kelt fel. It's because the child body is acidic. Ez azért van, mert túlságosan savas a teste. And being a mother. És azt, hogy anyák vagyunk. And of course, don't forget about the father. És persze ne feledkezzünk el az apákról sem. It's our duty to make sure our children is well trained so that they will make use of this range of product on their breakfast table early in the morning. És apaként is nagyon fontos az, hogy kötelességünk is, hogy megbizonyosodjunk arról, hogy a gyerekeink a reggeliző asztalnál fogyasztják ezeket az italokat. And if you give the child 5 tablets of spirulina or 10 tablets, go to school. És ha a gyerekednek 5-10 spirulinát adsz reggel, elküldheted nyugodtan az iskolába. And your child can be alert mentally. És sokkal jobban fog működni az agya, mentálisan élénkebb lesz fizikailag. Football, play badminton. Tud focizni, tollasozni. And these are the functional food for our family. Ezek a funkcionális tápanyagok a családunk számára. So of course, this second point is improve blood circulation. A második pontunk, itt látjátok, hogyan tudjuk a vérkeringésünket javítani. Why you are so scared your body is acidic? Mi az a probléma, miért ijedünk meg, hogy savas a testünk? It's because when the body is acidic, it will block the circulation. Azért, mert hogyha savas a testünk, akkor a vérkeringésünk el fog záródni. And RD, which is our Gardodama, DSN Gardodama, the most important function is to remove blockage. Ugye az ernyének a legfontosabb funkciója az, hogy ezeket az elzáródásokat feloldja. Yeah. And of course, cordyceps is a heart tonic. És természetesen ott van a cordyceps, ami a szívünket tonizálja. It improves, or not only the blood circulation, it focuses on your heart. Nem csak a vérkeringésünket javítja, hanem a szív- és érrendszerünket is megerősíti. And so as the lion's mane. És ez igaz az oroszlánsörényre is. Many people do not know about lion's mane. Nagyon sokan nem ismerik az oroszlánsörénygombát. It improves small blood vessels in the brain. Segíti az apró tehát az apró kis hajszereket, igen, az agyunkban működését. So therefore it enhances generally from head to toes to your heart. You have enough oxygen so your child can concentrate in the school, and the young people go to work. You can perform better at work. Ez azt fogja eredményezni, hogy jó lesz az oxigén ellátottsága egészen a szívünkig, tehát jobban fog mindenki teljesíteni az iskolában.
Okay, and of course the elderly people, you make your brain alert. És természetesen ez igaz az idősebb emberekre is, mert hogy sokkal élénkebb lesz az agyműködésük. You know, in Malaysia, our prime minister is 94 years old. Tudjátok, Malajziában a miniszterelnökünk 93? 94 this year. 94. 94 éves. Good brain circulation. Nagyon jó az agyműködése. Now, immune system. Immunrendszer. Immune system is so important. Nagyon fontos az immunrendszerünk. We are exposed to so many kind of bacteria and virus. Olyan sok baktériummal és vírussal találkozunk, nagyon sokféle fajta létezik belőlük. Can be dangerous to our children. Ezek veszélyesek lehetnek a gyerekeink számára is. And if you have poor immune system, we are exposed to a lot of problems like cancer. Ha nem megfelelően működik az immunrendszerünk, akkor akár daganatos betegséghez is vezethet. GL, cordyceps, lion's mane, and spirulina, they provide you a good range of these nutrients to boost your immune system. A GL, a cordyceps, az oroszlánshőn és a spirulina, ezek mind segíteni fognak, ez egy elég széles spektrum, ami segíteni fogja az immunrendszer működését. But some people have hyperactive immune system. De vannak olyan emberek, akiknek például hiperaktív az immunrendszer, tehát túlságosan elfokozottan működik. Asthma, allergies. Például gondoljunk az aszmára vagy az allergiára. Due to stress or toxins that affect your immune system. A stressznek vagy a toxinoknak, a méreganyagoknak köszönhetően túlműködik az immunrendszere. So your immune system cannot recognize yourself, so it simply attack your body. So you have asthma, you have allergies. Tehát nem tudja felismerni a szervezetünk, hogy mi az, ami megtámadja a sejtjeinket, és így asztmaallergia alakul ki. This range of product can balance. Ezek a termékek ki tudják egyensúlyozni a működését. And of course, this range of product give you good oxygen level to the cellular level. És ezek a termékek, amiket itt láttok, ezek segítenek abban, hogy megnöveljük az oxigén szintet a testünkben. Oxygen is so important in the cells. Az oxigén nagyon fontos a sejtjeink számára. Again, GL, cordyceps, and spirulina, they contain a lot of phytochemicals that will boost your oxygen. A GL, a cordyceps és spirulina is nagyon sok olyan anyagot tartalmaz, ami segíteni fog abban, hogy megnövelje a testünknek az oxigén szintjét. And this is the problem. Most of us cannot control our stress. És az egyik fontos probléma, hogy a legtöbbünk nem tudja a stressz szintjét kontrollálni. RZ is a very good product for emotional stress. Az erkény nagyon jó termék az érzelmi stresszel szemben. Yeah, have you opened up the cashew and test the RZ is bitter. Nem tudom, hogy kinyitottátok-e már, szétszettétek-e már az ergének a kapszuláját. Ha megkóstoltátok, akkor tudjátok, hogy ez milyen keserű. It's a tritopene contained in the RG that will balance our emotion. Igen, ezek a triterpének, amik az érzelmeinket fogják majd egyensúlyba hozni, amit érzel a keserű ízben. And this morinzi, I will call this nutrient a physical and emotional food for us. A morinzit pedig úgy hívnám, mint egy fizikai és érzelmi tápanyagot a számunkra. Okay, ladies, look at your husband. Are they under stress? Hölgyek, nézzétek meg a férjeiteket, stressz alatt élnek? Give him a bottle of morinzi every day. No problem. Minden nap adjatok egy üveg morinzit neki. And man, look at the wives next to you. Most férfiak, nézzétek meg a feleségeiteket. Is your wife's emotion every day? Mit gondoltak, hogy minden nap vannak ilyen érzelmi kitörései a feleségeiteknek? Grumpy every day? Esetleg kis zsörtölődés, napi zsörtölődés? Give her a bottle of morinzi every day. Ha igen, akkor adjatok egy üveg morinzit minden nap. And your children? Nézzük a gyerekeket. Go to school. Elmennek az iskolába. Mommy, I cannot concentrate. Anya, nem tudok koncentrálni. Tomorrow exam, I feel anxious. Holnap iskola lesz, túlságosan izgulok. Give them 10 tablets, 20 tablets of spirulina, it's no problem. Adjál neki 10-20 spirulinát, tabletta spirulinát. And give her a bottle of morinzi, even better.
De lehet, hogy még jobban teszed, hogy hát egy üvegmonitort is neki. And if your children can perform very well in the Hungary University, És látni fogod, hogy nagyon jól fog teljesíteni majd a gyereket. especially Judith has 2 small children, Tudom, hogy Juditnak 2 kisgyereke van. you will be thankful to the SN. A Dégtennek köszönhetően. So, okay. Tehát hálás lehet a Dégtennek. So with all the pillars, you are able to return your natural healing abilities. Tehát ezekkel, hogyha ezekre a pillérekre odafigyelünk, akkor segíteni fogunk, hogy a természetes gyógyulás létre menjen bennünk. And prevention, it does not start with the government. És a megelőzés az nem a kormánnyal kezdődik, nem az ő feladatuk. Start with you Kezdj el magaddal, and me. És én is magammal fogom kezdeni a megelőzést. And especially you love your family, És biztos vagyok benne, hogy nagyon szereted a családodat, you must love yourself. de magadat is szeretned kell. If anything happened to you, Ha bármi is történik veled, the saddest people will be your loved ones. a legszomorúbb emberek körülötted a családod lesz, a szeretteid lesznek a legszomorúbbak, ha valami történik veled. I carry this mission in me for 18 years. 18 éve hordozom magamban ezt a küldetést, Prevention. a megelőzés hirdetését. And we want to promote És, healing wellness in this. és szeretnénk a gyógyulást hirdetni, és az egészséget, a jólétet a Dégtennel. And this has motivated me for 18 years when I see people from poor health to good health. És ez motivál engem, amikor látom, hogy embereknek az egészsége a rosszból jóra fordul. Let's stand up, hand in hand, we hold hand. Álljunk fel, fogjuk meg egymás kezét. We want to carry this mission with us Szeretnénk ezt a küldetést hordozni magunkban, to reduce crying children in the family. hogy ne legyenek síró gyerekek a családjainkban, Crying wives in the family. ne legyenek veszekedős feleség, szomorú és síró gyerekek, szülők, feleségek, Wipe away férjek. tears in the family, A könnyeket töröljük le a családunkban, in the community, közösségeinkben, in the city, a városunkban, and in the country. az országunkban, And with you, veletek. you're able to help your country Képesek vagytok arra, hogy az országotokat segítsétek, to reduce the treatment costs. hogy tudjuk csökkenteni a kezeléseknek a költségét. And God bless you, our Hungarian asset. Isten áldjon benneteket a Dégtennel Magyarországon. Thank you.